Jó reggelt kívánok mindenkinek, üdvözlök mindenkit innen a hotelszobámból, egyenesen Pekingből, a szülővárosomból. Első jó tanács, hogyha esetleg az egyenes járattal jönnétek Pekingbe a hajnali géppel, akkor vagy early check-in, korai becsekkolást kérjetek, vagy egy plusz napot, egy -1. napot foglaljatok a hotelszobában, mert én ezt nem tettem meg. Most körülbelül egy hétig leszek Pekingben, ami nem annyira ismeretlen, hiszen a Street Kitchennel is voltunk már itt a tavalyi évben, és bemutattunk nektek jobbnál jobb éttermeket, viszont ez az utazáson fókuszába szeretném helyezni az érdekességeket inkább, amivel találkozhatunk itt a városban, illetve természetesen nem fogom kihagyni az étterem ajánlókat sem. És pekingi utam első állomása a 798 művész zónához vezetett, ami kevésbé ismert a turisták számára, ugyanis ez a hely kijjebb esik Peking belvárosától. Ez a művészeti zóna jelenleg helyet ad a kortárs kínai művészeti alkotásoknak, és nagyon sok kis kávézóval és érdekes boltokkal rendelkezik. Elég történelmi, ipari negyedről beszélünk, ugyanis az 1950-es években a kínai és kelet-német mérnökök együttműködésével alakították ki ezeket az ipari épületeket Bauhaus stílusban, óriási tereket, amelyek helyet biztosítottak az akkoriban nagyon fontos nehéziparnak, gépipari és elektronikai alkatrészek gyártására. Ez a terület akkoriban 718-as katonai gyárként működött, és azon belül volt egy egysége, amin a 798-as számot kapta, és ezt a számot megtartva alakították ki ezt a művészeti negyedet. 2005 óta folyamatosan bővül ez a terület olyannyira, hogy immáron több mint 250 000 négyzetméterről beszélünk, költöznek be a kínai művészek országszerte, és ma meg szeretném nektek is mutatni, hogy most milyen tematikákról szólnak a kortárs kínai művészeti alkotások. Én is nagyjából több mint 10 éve nem jártam már ezen a helyen, szóval én is kíváncsi vagyok, hogy milyen változásokon ment keresztül. Amúgy itt járunk már november vége felé, és igencsak kellemes az idő. Megnéztem a hőfokot, és 6-7 fok van körülbelül. Este azért kicsit jobban lehűl, de ez az időjárás tökéletes egy kültéri programra is. Nem egy nagyon téli kabát van rajtam, de egyáltalán nem fázom. A művésznegyed amúgy nagyon népszerű a kínai fiatalok körében is, így akár hétvégente kijönnek tömegközlekedése a belvárosból, és egy nagyon jó kis közösség alakul ki. Azért itt sétálgatva is lehet érezni, vagy látni, hogy sokkal kevesebb a turista, és inkább a 20-as, 30-as éveiben járó kínai helyi fiatalok jönnek ide. A művészeti negyedbe való belépés amúgy ingyenes, viszont egy egész napot el lehetne így barangolni, kávézgatni, beszélgetni. Nekem ami különösen tetszik az, hogy egyáltalán nem próbálják elrejteni a múltbeli épületek szépséghibáit, hanem újra gondolva a belső tereket költöztették be a modern művészetet. A kis galériákat látogatva úgy érzem néha, hogy nem csak a műalkotások, hanem maguk az épületek is a kiállítás részévé válnak, hiszen annyira érdekes látni, hogy hogyan találkozik a múlt és a jelen, és talán a jövő is egy kicsit, és gyönyörűen kiegészítik egymást, és egyben az egész 798 élményé válnak.
És ha már fókuszálunk az érdekességre, Kínában most már egyre több ilyen mobil robot automata található. Ez most pont egy kis desszertes robot, és egyszerűen QR kód beszkennelésével megvesszük a desszertet, kinyílik az ajtó, és hozzá is férünk a finom kis desszertünkhöz. Annyira szerencsém van, hogy közben most már a nap is kisütött, viszont már kezdek éhes lenni, és az a jó hírem, hogyha esetleg a pekingi utatok során ti is ki szeretnétek jönni ide a 798-hoz, aminek a címét az elejére már beírtam nektek, akkor ezen a helyen mindenhol azt látom, hogy angolul ki vannak írva a dolgok, illetve a kávé imádóknak üzenem, hogy nem csak a Starbucks található itt, hanem nagyon sok kis specialty kávézó is található. Jó lesz. Mindjárt iszom egy kávét ebéd után. Útközben ráakadtam erre a vonatra, és nagy örömömre azt van kiírva, hogy ez egy étterem. Szerintem ezt egy jelnek veszem, és beülök egy vagonos ebédre. Na jó, lehet, hogy a vagonok jelezték nekem jelként, hogy menjek be enni, de feltételezem, hogy a konyhai kapacitás miatt itt a vagonokban nem nagyon találtam semmi olyan ételt, amiből lehetett választani. Itt 4-5 étterem is található, de leginkább hotdogos volt, hamburgeres, ilyen kamu, sült, rántott csirkés, szóval ne haragudjatok, inkább keresek valami rendes ételt. Sok keresgélés után végül a kantoni konyha mellé tettem le a voksomat. Azért meg kell, hogy mondjam, itt a területen elég sok hamburgerező, pizzázó és nemzetközi konyha található, de azért mégiscsak Kínában vagyok, és egy kis kínai kajára vágytam. És a kantoni konyha ugye Dél-Kína egyik, a 8 fő konyha egyike, és a jellegzetessége az, hogy nincsenek túlfűszerezve az ételek, de mégis nagyon zamatosak és ízletesek. Nagyon hangsúlyozzák a friss alapanyagokat, és azért nézek le folyamatosan, mert ki is jött közbe, hát hogy is mondjam, olyan mintha bimbimbap lenne, de ez egy agyag-vályog tálban készült csirkés rizs, amit kínai úgy hívjuk, hogy pao cai fan. Ennek az az elkészítési módja, hogy ebben az agyagtálba beleteszik a nyers rizst, és elkezdik kifőzni, és amikor 70%-ig készen van, akkor teszik bele a fűszerezett feltétet rá, és egy csirkéset rendeltem, de van ilyen kantoni sonkás verzió is, van tengergyümölcsei verzió, és tényleg ennek a konyhának az a fő szempontja, hogy hogyan emeli ki az alapanyagoknak a természetes ízvilágát. Emellé azért még egy kis dimszamot is rendeltem, ugyanis a dimszam is innen származik. Ennyi lett volna a 798 kalandom, remélem, hogy tetszett nektek, ezt most elfogyasztom, és megyek tovább, és fedezem tovább nektek a Peking érdekességeit. Éppen a taximra vártam, amikor itt a parkolóban rábukkantam erre a Transformer-szerű dologra. Szóval közelebb jöve úgy látom, hogy ez egy függőleges parkoló akar lenni. Az a neve, hogy Smart Parking, nem látom el. Rázumolok. Smart Parking. Elég durván néz ki, de szerintem nincsen használatban. Kezd esteledni, ezért eljöttem a Hohai nevezetű, hát egy kis központi területre, ugyanis itt vagyok közvetlenül a tiltott város mögött.
A hóhely szó szerinti jelentése hátsó tenger, de semmi köze a tengerhez, viszont ez a Shichahely tórendszernek a része. Van itt hóhely, a hátsó tenger, a Qianhai az első tenger, és a Zhonghai középtenger is van. És ez a tórendszer a Qing és Ming dinasztiában a császári palotához tartozott. Tényleg most kicsit elveszítettem az irányt, de közvetlenül arra felé van a tiltott város. Amellett, hogy nagyon gyönyörű természeti tájról beszélünk, most a modern korban már egy nagyon közkedvelt éjszakai életközpontja, ugyanis tele van kis hangulatos bárakkal, sok-sok-sok-sok étteremmel, és ide nem jöttünk a Street Kitchennel a legutóbbi útunkon, és mindenképp szerettem volna ezt a részt is megmutatni nektek, illetve ki fogjuk próbálni az igazi pekingi hagyományos hotpotot. Húzd meg a testét! Fúj! Stressz kutya! Közben be is sötétedett, jönnek az esti fények. 游客你好，由于景区人员密集，让我感到未来的是挣扎的自由。 Meg is érkeztünk a várva várt hotpotozóshoz, mindenképp szerettem volna nektek megmutatni a bronz hotpotot, ami ténylegesen a pekingi hagyományos hotpot része. Alapvetően régebben úgy csináltuk, hogy a középső ilyen kéményes rész, megérkezett a sör is, ez egy sötét üvegű, ilyet nem is ittam még. Szóval hagyományosan a középső kéményes részbe szoktak szenet rakni, és azzal hevítik fel a levest. Most egy szettmenüt kértünk, a könnyebbség kedvéért jött mindenféle bárányhús, marhahús, és nagyon fontos tudni, hogy a pekingi hotpotnak az egyik fő alapanyaga a nagyon vékonyra szeletelt bárányhúsi. Láthatóan szép fattyús részek vannak a sovány részek mellett, ez nagyon fontos. Kocincsú! Egi! Nekem ez a bronz hotpot nagyon nosztalgikus, imádom a hangulatát, ez az egész étteremnek. Persze itt a hóhely környékén tele van hotpotos helyekkel. Az egyik helyre akartam foglalni, de nem lehetett, mert 4-5 órás várakozás volt. De nem kell a legnagyobb sorba beállni, mert mindenhol találtok autentikus hotpotot itt a környéken. Tudom, hogy sokan szeretitek a hotpotot, és nagyon fontos hangsúlyozni, hogy Kína szerte vannak hotpotok, viszont teljesen más jellegűek. Itt, ami Pekingben van, ez a szezám paszta, vagy szezám, a többiek azt mondták, hogy mogyoróvaj, vagy mogyorókrém alapú szószba, ezzel a csípős, vagy nem csípős alaplében főként bárányhússal szoktuk enni. Ha délebbre mentek, akkor inkább tengergyümölcseit szoktak, és nagyon sokszor egy fokhagymás, szezám olajos alapot használnak, illetve, hogyha Szechuanban mentek, a legcsípősebb hotpot hazájába, akkor ott az egyik fő alapanyag inkább belsőségek. Ezért a hotpot fanoknak azt üzenem, hogy ha eljöttök Kínába, akkor területtől függően mindig kóstoljátok meg az adott helynek a jellegzetes hotpotját. Hát, elég jól laktunk, nagyon-nagyon finom volt, abszolút tudom ajánlani ezt a helyet. Most ezt az estét ezzel a hotpotozással le is zárnám. Holnap folytatom a pekingi túrámat, és mutatok még több érdekességet nektek. Sziasztok, jó éjszakát! Pár napos intenzív munka után elhoztam most anyukámat egy kis lábmasszásra.
Gyorsan át is öltöztem a szép csinos rózsaszín kis masszázsruhámban, de ma még a masszáson felül akartam nektek mutatni egy másik dolgot, aminek az a neve, hogy fültisztítás, ami egy extra szolgáltatás, amit meg lehet rendelni itt a masszázsszalonban. Ez egy nagyon hagyományos módszerrel alkalmazott, azt hiszem Chongqing városából származik, és a szó szerint a fülemet fogják kitisztítani különböző eszközökkel, de azon felül, hogy kitisztítja a fülemet, azon felül a fül körüli akupresszúrás pontok stimulálásával is nyújt egy kis wellness élményt. Mivel ez is egy érdekesség itt Kínában, mindenképp szerettem volna nektek bemutatni, ezért feláldoztam magam, hogy bemutassam ezt nektek. Aha, először ezzel a tollpálcával relaxálja az izmaimat. De csikisz! Most valami nagyon vibrál a fülemben. Úristen, tiszta libabőr vagyok most már. De amúgy jó, ilyen hangtál kezelés. Értem, most teljesen megpróbálja relaxálni az arcomat, és a lámpával bevilágít, hogy megnézze, hogy mi a helyzet. Most a fülcimpámat vakargatja. Egyáltalán nem fájdalmas. Persze, aki nem bírja azt, hogy valaki belenyúl, egy idegen belenyúl a füledbe, akkor ezt a szolgáltatást nem ajánlom. Végzett a hölgy. Nagyon furcsa érzés volt az elején, főleg amikor a tollal piszkálta a fülem belsejét, viszont azt kell, hogy mondjam, hogy utána valóban egy ilyen belülről hűsítő, nagyon ilyen tiszta érzés van a fülemben, de azért nagyon megérteném, hogyha valaki ezt nem vállalja be. Kínában is nagyon sokan nem szeretik ezt, mert egyszerre csiklandoz és viszked, de mégis már egy kis kényelmes, relaxáló érzés. Kaptam is ajándékban ilyen kis ecsetet, és azt mondta a hölgy, hogy otthon magamnak is ki tudom próbálni. Mindenféleképp egy érdekes élmény volt. Ennyi lett volna a Peking Youtham bevezető epizódja. Tartsatok velem, mert még több érdekességet mutatok nektek a következő részben.